Sziasztok! Ikerlángoknak a jelenlegi szituációját nézzük meg, hogy miben vannak, mit lehet róla tudni. Erről az ikerláng párról, akinek az energiája most ide érkezik hozzánk, és az én felfogásom szerint az ikerláng páros csak nő és csak egy férfi lehet, nincs semmilyen más kombináció, nő és férfi. És akkor megnézzük, hogy az ő jelenlegi helyzetükben a nő részéről mit mutatnak a lapok. Tehát 2 kérek a női fél részéről, a kapcsolat jelenlegi helyzetére vonatkozóan. És a férfi részéről a nő részéről, ami kijött, az az, hogy hát eléggé fogytán van a reménykedésben. Nagyon úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat nem olyan kapcsolódás, ahol minden nap együtt élnek a felek. Lehetségesnek tartom, hogy sokkal inkább az a jellemző, hogy külön vannak. Most éppen azt a szakaszát élik meg a kapcsolatnak, amikor külön élnek, és akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz. Mi az, amit keresel a női fél, mi az, amit hiányol, nagyon hiányolja a találkozásokat, ugye ez megint alátámasztja azt, amit az előbb mondtam, míg a férfi fél, ő úgy látja, hogy ez a kapcsolat, ez egy ajándékkapcsolat, úgy látja, hogy egy nagyon kellemes kapcsolódás, nagyon jó együtt lenni, nagyon élvezi a női párjának a társaságát. Tehát az ő szemében ez a kapcsolat egy rendkívülinek mondható kapcsolódás. De akkor megkérdezzük, hogy az örvendezésről mit tudhatunk, mert nagyon váratlanul érte az, amit ez a kapcsolat benne kihozott, amit belőle kihozott ez a kapcsolat, azokat a mély vágyakat, azokat a testi megéléseket, amiket ő megtapasztalt ennek a kapcsolatnak által. De nem csak tehát itt az örvendezéssel nem csak az együtt lenni jó érzését érzékelem, hanem azt is, hogy a férfi az úgy tekint erre a kapcsolatra, mint valami nagyon szuper dologra. Most ez így jön nekem, hogy ez egy fantasztikus élmény az ő életében. Jó, megnézzük akkor, hogy gondolnak egymásra a felek. Látjuk, hogy nincsenek együtt. Látjuk, hogy a női fél nagyon szeretne találkozni a férfi társával, és a férfi viszont, még ha nem is találkoznak, ő csodálkozik ezen az egészen, hogy ilyen van egyáltalán. Akkor lássuk, hogy mit gondol az ikerláng női tagja a férfiről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol a női tag a férfiről, mit gondol, és a férfi mit gondol a nőről. A női fél azt gondolja, hogy ez a férfi, ez megváltoztatta az életét, kifordította az életét a sarkaiból, de úgy teljes mértékig. Tehát homlok egyenes másképp gondolkodik bizonyos dolgokról, feltételezem azokról, amikről beszélgettek, vagy amit együtt megtapasztaltak,
mint annak előtte, hogy ez a kapcsolat létrejött. Tehát olyan dolgokat élt meg, ő is, a nő is, mint a férfinál az előbb láttuk, hogy ő is azt éli meg, és a nő is azt éli meg, hogy a férfi által olyan megtapasztalásai lettek, amit el sem tudott volna korábban képzelni. És akkor itt a halálra kérnék szépen, hogy mi volt az, amit megváltoztatott ez a kapcsolat a nőben, mire gondol. És a tolvajra is kérek még. Hát a női félben egyrészt megváltoztatta azt, hogy a vita, a másikkal való vitatkozás, az nem biztos, hogy veszekedés. Érdekes. Tehát a vita az nem biztos, hogy veszekedés, tehát ez egy olyan új megtapasztalás, megélés a nő részéről, amit korábban nem ismert. Tehát lehet, hogy ők úgy tudtak beszélgetni, mivel a férfinál is kijött a kommunikáció, tehát annak fontossága, itt megjelenik a női fél részéről is, hogy ők úgy tudtak beszélni, vagy akár vitázni is, hogy nem veszekedéssé fajult, hanem tényleg érveléssel és meggyőzéssel tudták egymással kommunikálni, egymásnak átadni a gondolataikat, ami a reményeket, vágyakat illette, illetve az egész gondolatvilágukat. És a tolvajra, amik kijöttek lapok, azok pedig nekem azt mondják, hogy amikor erre a köztük lévő távolságra gondol a női fél, akkor benne van a remény, tehát a gondolataiban benne van az, hogy újraindul ez a kapcsolat, benne van a vágy arra, hogy ezt az ajándékot, amit ez a kapcsolat jelent a női fél számára is, ugye az előbb a férfinál jött ki, tehát, hogy a női fél számára, amit itt jelent ez a kapcsolat, hogy ez újra megélhesse. És a férfi részéről pedig kijött a veszteség és a levéllapja, amikor a nőre gondol, vagy a nővel való kapcsolatára, akkor egyértelműen a kommunikáció hiánya az, amit ő nagyon érzékel, ugyanúgy, mint ahogy a nőnél is ez megjelent, de akkor kérek még milyen plusz tudhatunk meg a veszteségről. Mi az a veszteség, mi az, amit pluszban megtudhatunk. És a levélre is kérnék szépen. Hát a férfi részéről a nővel kapcsolatos gondolatai nagyon sokat gondol rá, egyrészt. Nagyon meglepi az, hogy mennyire fél attól, hogy nem beszélgetnek, és hogy talán nem is fognak már többet beszélni. Tehát itt most a férfiban nagyobb a bizonytalanság. Illetve amíg még a férfi sokat gondolkodik, az az, hogy micsoda szerencsétlen körülmények között találkoztak ők, és hogy lehetséges olyan valaki a környezetében, aki
ezt a kapcsolatot, vagyis hát az ő kapcsolódását akadályozza sokféleképpen. És ezért, hogy nincs közöttük kapcsolódás az ikellánk pár között, ezért nagyon magányos. Egyes esetekben azt gondolom, hogy valamilyen szerekhez folyamodik, például alkoholhoz, vagy droghoz, vagy valamilyen tudatmódosításhoz. De nem pozitív értelemben, nem azt látszik, hogy ő nekiáll és meditál, és így próbálja levezetni azokat a fő feszültségeit, ami benne van, hanem sokkal inkább mást, és elég keménynek mutatják itt a lapok azt, hogy ő hogy menekül a sötétség elől ebbe az állapotba, itt a függőségekbe. Jó, hát megnézzük, hogy mit mutatnak az érzések, hogyan éreznek ők egymás iránt, hogyan érez a ikellánk női párja, vagy a női tagja a férfi párja iránt. 2 kérek rá, hogyan érez a nő a férfi iránt, és a férfi hogyan érez a nő iránt. A nő részéről kijött az a biztonságérzés, a nyugalom megélése. Tehát a férfi iránt olyan érzései vannak, mint aki megadja számára azt a biztonságot, azt a nyugalmat, amire ő vágyik, azt a stabilitást, azt a minden jót. De itt rákérek pluszba még, hogy mit jelent itt a ház. Mit tudhatunk meg még róla pluszban? Mit tudhatunk meg még pluszban? És a hűségre is kérek. Hát amellett, hogy megadja a nőnek ezt a biztonságérzetet, a nyugalmat, ezt a nagyon pozitív élményeket, amellett elég sok minden negatívot is jelent az ő számára, mert azon túl, hogy érzéseiben megjelenik a szenvedély, azon túl megjelenik benne a félelem. A félelem attól, hogy ez csak egy pusztán kommunikáció szintjén megmaradó kapcsolat lesz, és ott a másik oszlopban, amik kijöttek, ezt támasztják alá újra, csak hogy a benne lévő félelmek nagyon régóta megvannak, hogy ez egy távolsági kapcsolat marad, ami nem elég kielégítő a női fél számára. És így szeretném elmondani azt, hogy bizony az ikellán kapcsolódásoknak nem az a célja, hogy boldogan élnek, amíg meg nem halnak. A tanulás a célja. És ha erről mások esetleg mást mondanak, akkor az nem feltétlenül célra vezető dolog, hiszen azzal én azt gondolom csak ámítani lehet, mert bizony ennek az én értelmezésem szerint az ikellán kapcsolódásnak a legfontosabb célja az, hogy a lelkek a vállalt feladataikat meg tudják oldani, és ők egymást segítik. És
És itt én nekem most ebből, hogy a női félettől fél, nagyon szép a magyar nyelvünk, tehát a női tag attól való félelmében, hogy ez csak a kommunikációs kapcsolat marad, ezek az érzések mélyen benne vannak. Nagyon ez a félelem is. A férfi részéről viszont olyan érzések vannak, mintha elveszített volna egy kincset. Elveszítette volna a legnagyobb értékét a világon, és ez kapcsolódhat ahhoz is, hogy most ugye nem vagytok együtt, már mutatta korábban is a lapok, hogy ez a páros, ez így külön van, és itt az ő érzéseiben a veszteség élményt éli meg. Ráadásul ezt így nem tudja a országvilágnak kiordibálni, hogy én most gyászolok, mert valamiképpen ezt is érzékelem benne, ezt a nagyon erős elhagyatottságérzést. De akkor kérnék szépen még információt a tolvajra. A tolvajra kérek még plusz információt, és a pénzre is. Hát az ő érzései között, amellett, hogy a elhagyatottság érzés megnyilvánul, ott van az is, ez a kellemes, jó érzés, hogy nagyon jó veled beszélgetni, és már megint ott tartunk az ő részéről is, hogy nagyon szeret veled beszélgetni, nagyon szomorú, amiatt, hogy ő úgymond magányba kényszerül, és ez nagyon nagy lelki tusát okoz benne. Ugyanakkor úgy látom, hogy valamiféle elhatározást is, valamiféle nagy változást is, hogy a találkozásra ösztönzi. Tehát ez a mély szomorúság, ez a mély lelki tusa, amit ő magában vív, ez arra ösztökéli őt, hogy ne csak kommunikációs szinten legyen köztetek kapcsolat, hanem valódi találkozás is. Ugye már az előbb nála is kijött, hogy ő neki ez így nagyon fontos, meg nagyon meglepő és csodás érzés volt ez a testi találkozásotok, és vágyik rá. És most úgy ezt érzékelem így ezekből a lapokból. Na, de megnézzük azt, hogy fog-e tényleg ilyet csinálni ez az ikelláng férfi tagja. Fog-e közeledni hozzád? Nőként nézed, vagy ha nő vagy, vagy ha férfi vagy, akkor te gondolkodsz azon, hogy mi történjen. Vagy mi az, amit a nő gondol. Tehát a következő 1-2 hétben ennek a kapcsolatnak hogyan alakul ez a kapcsolat a nő részéről, hogyan alakul ez a ikelláng kapcsolat a következő 1-2 hétben, a nő részéről kérek 2, és a férfi részéről is kérek 2. A nőben erősödni fog ez amit az előbb említettem, félelem, hogy ez csak megmarad egy kommunikációs szintű kapcsolatnak. Őben ez egyre dominánsabb lesz ez az érzés, nem tud szabadulni tőle, olyan, mint hogyha egy ilyen
ilyen spirálba kerülne, és csak pörög e körül az agya, hogy csak beszélünk, de mikor jön már, miért nem jön már, miért így van. Tehát ezt érzékelem ezekből a lapokból, de kérünk rá kiegészítőt a tolvajra, hogy mit jelent ez itt még. És a levélre is kérek. Ha nem jött volna ki ott a végére az üzenet, akkor még azt tudtam volna mondani, hogy hát egy szimplán csak valami közbe szól a találkozás megvalósulása során, de itt megint az üzenet jött ki a végére, ami megerősíti azt, hogy miért pörög a női félnek az agya e körül, hogy ez már csak beszélünk, és nem lesz belőle semmi több. És itt a betegség és bosszúsággal, tehát ez így nagyon erősen alátámasztja azt, hogy ez a fő momentum a női fél részéről, és akkor itt szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy a gondolataink teremtik a valóságunkat. És hogyha te nőként nézed most, és valóban így jár az agyad, akkor te magad teremted meg a holnapodat ezzel, hogy tényleg csak ez marad, és nem teljesülnek más vágyaid. Én itt javasolom, hogy másképp fordítsd meg a gondolkodásodat. Majd később mindjárt beszélek erről pluszba, de ha megnézzük a férfi oldalról azt, hogy ő részéről mire lehet számítani, hát úgy látszik, mintha az ő vágyai, vagy a szerencsétlenkedése például, azok átalakulnának, de mivé, hogyan? Erre kérünk plusz információt a halálra. A halálról mit tudhatunk meg? És a szerencsétlenségről. Hát az ő részéről megjelent itt a szerelem lapja. Olyan, mintha kevésnek érezni a kapcsolatban a szerelmet, az érzéseket, ugyanakkor pedig így a halálra, ami kijött, és amikor azt kiraktam, akkor az jött, hogy ő neki lelki átalakulás következik be, így az állandóság lapjával és az ajándék lapjával, olyan, mint hogyha az ő életében egy nagy lelki átalakulás történne, aminek meg kell történnie, és tulajdonképpen, amiről az előbb is beszéltem, hogy egy ikerláng kapcsolódásnak a célja valójában ez az átalakulás, ez a fejlődés, ez a kapcsolat. Tehát, és akkor itt visszatérek az, amit az előbb a nőnél mondtam, hogy a férfinál megjelenik ez a lelki fejlődés, átalakulás, ez a változás, ez a magasabb szintre emelkedés. A nő részéről viszont ez a sok negatív gondolat, hogy csak kommunikációs kapcsolat lesz, ez őt is, és a kapcsolatot is húzza lefelé. És én javaslom, hogy ezen a hozzáálláson változtasson, illetve nagyon gyakran hallani, hogy légy pozitív. Nem lehet pozitív az ember, az én véleményem szerint nem lehet mély változás, mély átalakulás nélkül igazán pozitív az élethez való hozzáállásában.
Ehhez először a belső változásra van szüksége. Ehhez először azt kell tudni, hogy mik azok a démonok mindenkinek, amivel küzdenek, megküzd az élete során, amik megakadályozzák mindig újra, hogy összejöjjenek a dolgok. És ezek nagyon is ott vannak a mindennapi életünkben. Az egyik nem olyan régi videómban beszéltem arról, hogy a sötét oldalunk, az árnyékénünk, és ezt erre rá lehet nézni, ezt ki lehet deríteni, hogy mi az a sötét oldalunk. Viszont ahhoz, hogy ezt meg tudjuk haladni, ehhez nagyon nagy elhatározásra van szükség. És például egy ilyen ellen kapcsolat az én tapasztalásaim szerint, az én megélésem szerint, az pont ilyenekért jön létre, hogy legyen ez egy ilyen kapcsolat az ösztönző. Ugyanis láttam már olyat, hogy amikor a felek külön fejlődnek, és mind a kettő hajlandó volt beletenni a dolgokat, és elértek egy közel azonos szintre, akkor megengedték számukra az energiák, az égiek, a sors, az élet, azt, hogy boldogan éljenek, amíg meg nem haltak, tulajdonképpen. De hát elég keveset láthatunk, mert nagyon nehéz meghaladnunk az árnyékénünket, és nagyon nehéz egyáltalán a mai racionális világunkban erre fókuszálni, vagy inkább ezt helyezni előtérbe, ahelyett, hogy gyarapítanánk a vagyonunkat. Persze ez megint attól függ, hogy kinek milyen domináns az életében, de többek között ilyen irányban is tudok segíteni, tudok támogatást adni, legalábbis a kezdő lépésekhez mindenképpen, a felismerések megtörténtéhez, azokban a kurzusokban, amiket így összeraktam, és amit egyénileg, aminek a lényege az, hogy egyénileg mindenkivel külön megbeszéljük, azt, hogy mi az ő számára a megdolgozandó, feldolgozandó dolog. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltál, és megnézted. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy ez hogyan érint téged. Ja, még valamit, most még novemberben, már még pár napig, még a Black Friday-s kedvezménnyel nagyon kedvezményes áron lehet belekezdeni ebbe a változtatásba is, és tulajdonképpen én, amit tudok ígérni, az, hogy tavaszra, mire ugye az ember már vágyik a világ felé való nyitásra, addigra megérkeznek az eredmények is. Én biztos vagyok benne, legalábbis eddig, akik végigcsinálták, és nem hagyják félbe menet közben, vagy nem csinálják meg rendesen a házi feladatokat, akkor az önállók nagyon is működik. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!